86 éves korában elhunyt Kertész Imre, az egyetlen Nobel-díjas magyar író. A nagyság minden jelét hordozta, így nyilatkozott róla a műsorunknak a műveit megjelentető Magvető kiadó korábbi vezetője. Koltai Lajos rendező, aki filmre vitte a Sorstalanság című művét, és baráti kapcsolat alakult ki közöttük, azt mondta, Kertész Imre halálával nagy veszteség érte az irodalmat és Magyarországot. Baráti pillanatot örökített meg a fotó, Kertész Imre mellett a Magvető korábbi vezetője. A kiadó jelentette meg az író műveit az utolsó 20 évben. Morcsányi Géza szerint szellemileg kevesen mehettek biztosra Kertész Imre társaságában. Mindig számíthatott ugyanakkor arra, hogy valami olyasmit tud meg a világról, engem speciál, magánemberként is, meg tornatanárként is, ahogy Herta Jenő mondta, mindig az érdekelt, hogy mit tudok meg tőlük a világról. És ebben Imre a legnagyobbak, a legutánozhatatlanabbul gazdagok közé tartozott. A 30-as évek Budapestjén volt gyerek, 14 évesen innen deportálták, Auschwitzba, majd a Buchenwaldi koncentrációs táborba. Még nem volt 18, amikor Magyarországra visszatérve már szinte mindent tudott az élet és a világ sötét oldaláról. Itthon lapszerkesztőségekben dolgozott és fizikai munkából tartotta el magát. 13 éven át írta önéletrajzi ihletésű regényét, a Sorstalanságot. Ezért a művéért megjelenése után több mint 25 évvel a legmagasabb irodalmi kitüntetést kapta, a Nobel-díjat. A Svéd Királyi Akadémia szerint Kertész Imre az egyén sérülékeny tapasztalatának szószólója a történelem barbár önkényével szemben. A regényből film készült, forgatókönyvét maga az író készítette, a filmet Koltai Lajos rendezte. Gyermekes rajongással ült az első sorba és nézte a filmet, és nem lehetett kivonszolni. Egyetlen egy vetítésről sem. Koltai Lajos szerint a holokauszt ténye meghatározta Kertész Imre mondani valóját. Milyen próbálta ennek az igazságát megfejteni, hogy ez, hogy lehet erről úgy beszélni, hogy azért arra nagyon vigyázott, hogy lehet úgy beszélni arra, hogy a tisztánlátás segítse, ezt akarom mondani, ez a legfontosabb, hogy tisztánlátni, a film is erről szól, a tisztánlátást szolgálta, nem már. És ebben nagyon nagyot tett az Imre, az egész életműve erről szól. A Nobel-díj után Kertész elhagyta Magyarországot, Berlinben telepedett le, ahol tisztelték, megbecsülték. Pár évet ért vissza újból Budapestre, 2 éve az ATV-ben adta utolsó tévés interjúját Friderikusz Sándornak. Nem értünk semmit sem az életből. Nem tudjuk, hogy miért vagyunk itt, nem tudjuk, hogy ki született. Szóval ezek ilyen filozófiai kérdések, de fontosak. Nekem legalábbis fontosak. Hol vagy Isten, nagy barátom? Írtam egyszer, amikor már úgy éreztem, hogy nem tudok tovább írni. És ez egy sokkal-sokkal érdekesebb kérdés, mint a, hogy mit szól a nem tudom én kicsoda ahhoz, hogy átveszek egy díjat. Kertész Imre 86 éves volt, hosszú, súlyos betegség után érte a halál.